Sziasztok, én Árpa vagyok, ez a használt Android, ma pedig beszéljünk a Galaxy Buds-ról. Meg kell mondjam, én nagyon meg vagyok elégedve a Galaxy Buds-zal, tényleg nagyon újra dizájnolták és végre utolérték az Apple-t, így több év után. Igaz, hogy ők hoztak ki először vezeték nélküli füles, de amint az Apple berobbant az AirPods-zal, az adott egy nagy löketet a vezeték nélküli füles piacnak. És tényleg most már ugye, hogy újra is nevezték, tehát eddig ugye Jira Icon X volt, most pedig ugye Galaxy Buds. Ezzel is érezve azt, hogy igen, most ez valami más, valami új, tényleg most fejlesztettünk annyit, hogy ez megér egy új nevet is. És azt kell mondjam, hogy tényleg, tehát már a dobozt megnézve, tehát nézzétek ezt meg, tehát tényleg nagyon-nagyon összeszedte magát a Samsung, tényleg szerintem nagyon jól néz ki ez a doboz. És akkor nézzünk is bele, hogy mit is kapunk itt. Egy szép, nagyon jó fogású vastag doboz, tetejében ott van a leírás, amit sokan elfelejtenek, hogy ott van és nem is veszik észre, először én sem vettem észre. Maga ugye a füles, ami ugye itt van, és ha felpattintjuk, akkor itt láthatjátok is, tényleg gyönyörűen néz ki, tehát tényleg ezt nézzétek meg, tehát egy darabka művészet tényleg, szerintem nagyon jól néz ki. A doboz még nem az igazi, tehát kicsit ez a kis kopogós műanyag, de fogása abszolút jó, tehát fogása nem rossz, csak azért mégiscsak ott van az az érzés, hogy azért az AirPods az nem ilyen. És még kapunk egy külön kis dobozt, ebben van még nekünk egy USB-C kábel, amiért nagyon nagy köszönet a Samsungnak, nem micro USB, hanem USB-C-vel tudjuk tölteni, nagyon király, nem kell magunk a 600 féle kábelt hurcibálni, hogyha esetleg elmennénk otthonról, ez nagyon király. Illetőleg kapunk még 2-2, vagyis ugye egy-egy pár külön kis fülpárnát, ami nem csak az agyba dugós részre vonatkozik, hanem erre a kis fülkagylóba beilleszkedő kis kampóba, szóval ugye egy kábel és egy-egy pár fülpárna, ami nagyon jó, és tényleg mindjárt meg is mutatom nektek, berakok egyet, hogy hogyan is ül a fülbe, és hogy milyen is, tényleg. Tehát szerintem nagyon jól ül, és hála ennek a kis kampónak, ami beakad ugye a fülnek a kagylójába, így nem az a kis dugasz tartja meg, szóval nincs az az érzésed, hogy ez a nagyon nagy badugós, hanem mégiscsak egy ilyen kényelmes érzetet kelt, hogy tényleg ez egy jó füles, és tartja, ugyanúgy a belső fülpárnát is lehet cserélni, hogyha gondolnátok, de alapvetően a külső tartja meg, és szerintem jól is néz ki. De tényleg, nekem legalábbis az AirPods-nak szerintem nagyon hülyén néz ki az a kis nyúlványa. Kinek mi? Van, aki azt mondja, hogy neki tökre tetszik, nekem nem. Szerintem ez a legtutibb, ez a legszebb vezeték nélkül füles, amit én eddig láttam. Viszont, hogy mondjak negatívumot is róla, azért ez a Samsung felirat szerintem ez nem kellett volna ide. Főleg aláírva az, hogy Sound by AKG, azt mondja, nem hiányzott oda. De a Samsungnál ezek szerint féltek attól, hogy majdnem fogjuk megismerni, hogy igen, ez egy Galaxy Buds, pedig egy ilyen termék sincs a piacon, legalábbis én még nem láttam egy vezeték nélküli füles se, ami ilyen formával jelent volna meg, és szerintem ez van annyira egyedi, hogy a Samsung megtette volna, hogy ez ilyen lesz, de nem tették meg. És hát igen, illetőleg a mágnes az nem valami erős. Tehát egy kicsit erősebben ráznám, akkor kiesne, így azért óvatosan legyetek ezzel. Illetőleg természetesen fogunk róla készíteni majd nektek egy részletes tesztet. Emiatt, hogyha nem szeretnétek lemaradni, akkor feltétlenül iratkozzatok fel a csatornánkra, illetőleg ne felejtsétek el, hogy nálunk a használtandroid.hu-n tudtok telefonokat adni, venni, hogyha szeretnétek, illetőleg cikket sírunk, ami megjelenik a Facebook oldalunkon is. Ott láthatok rengeteg mindent. Most például volt egy fotózz és nyerj versenyünk, ahol beküldhetitek a fotóitokat és nyerhettek sapkát, használtandroidos sapkát. Valószínűleg lesz majd a jövőben is, szóval ezért is érdemes minket ott követni Facebookon is, illetőleg Instagramon a legfrissebb kis megjelenésekről, meg gyárból való kiszivárgás, hogyha valami ilyen kép kiszivárgó, akkor arról is tájékoztatunk titeket, szóval érdemes minket ezeken a social médiákon követni. A következő videóig én átköszönnék, Árpi voltam, találkozunk, sziasztok! I wish you were so good.